Én gyakorlatilag a várandóságról és a szülésről való információkat, és ezt az egész nézőpontot, ezt tényleg az anyatejjel szívtam magamba, mert édesanyám pszichológusként ezen a területen dolgozik. Bennem őszintén egy szemernyi kétség sem volt azzal kapcsolatban, hogy nekem egy csodálatosan működő női testem van, és arra lettem teremtve, hogy képes legyek világra hozni a gyermekemet. Minél több idő telik el, annál inkább látom, hogy ez mennyire nem evidencia, hogy ezt az üzenetet kapjuk otthonról, hogy ebben növünk fel, és hogy azért ez egy nagyon nagy pluszt ad az induláshoz. Ez a feltétel nélkül való bizalom és hit azzal kapcsolatban, hogy én erre képes vagyok. Az első kisbabánkat hát gyakorlatilag összeházasodtunk, és tervezgettük, hogy hogyan lesz, aztán támadt egy gondolatunk, hogy mi lenne, ha nagyjából most már elérkezettnek éreznénk az időt. Kértem egy időpontot nőgyógyászhoz, mert 150 éve nem voltam szűrésen, sajnos, öreg hiba. Mindegy, kaptam a tehát hogy 2 héttel későbbre, vagy ilyesmi, és addigra már egy pozitív teszttel mentem oda. Ennek az lett a következménye, hogy akkor még csak petezsákot láttak, nem volt benne embrió, és visszahívtak a következő hét múlva. Visszamentünk a következő héten, és nem volt szívhang, volt egy begyűrődés a petezsák szélén, és azt mondták, hogy kicsit véreztem is az előző nap, és azt mondták, hogy ez a kisbaba, ez sajnos úgy tűnik, hogy visszafordult. És hát természetesen ez teljesen váratlanul ért, meg kiakasztott, az még jobban kiakasztott, hogy akkor azt mondták, hogy a következő nap menjek vissza, hogy akkor vért vegyenek, és hogy akkor mindenképp műtét. Bennem meg egy ilyen nagy ellenkezés volt, hogy na azért álljon meg a menet, tehát hogy egy 6 hetes kis sejtcsomóról beszélünk, tehát hogy ez nem normális, hogy nekem műtétre kelljen visszamennem, úgyhogy én másnap felhívtam 8 darab szülészorvost azzal kapcsolatban, hogy nekem feltétlenül műtétre van-e szükségem. Nagyon jól hozták a hazai statisztikát, tehát 5-en azt mondták, hogy mindenképp szükség van műtétre, 2-en azt, hogy ezen a ponton eltérnek a hazai és nemzetközi ajánlások, és az utolsó mondta azt, hogy nyugodtan várhatok, és hogy arra azért készüljek föl, hogy lehetséges, hogy nehéz várni, mert ez akár hetekig, vagy akár hónapokig is vagy hát egy hónapig is eltarthat. És egy hét múlva visszamentem, hát vérezgettem közben, gyászoltunk, gyertyát gyújtottunk, a férjem írt egy búcsúdalt, szóval mi tényleg így megéltük ezt a folyamatot. És visszamentem, hogy jó, hát akkor most lássuk, hogy mi van, és hogyha nem zajlott le, akkor lehet, hogy műtét, mert hogy én nagyon megrázó úgy létezni, hogy egy kis halott van bennem. Ezzel álmodtam, hogy én egy koporsó vagyok, egy kis halottal. És visszamentem, és kiderült, hogy van egy élő magzatom. És valószínűleg az egyetlen reális magyarázat, hogy ők ikreknek indultak el, és volt egy kisbaba, aki tényleg elbúcsúzott tőlünk, de ott volt egy másik. És hogyha nem állok bele abba, hogy nem, mi várunk, akkor annak a kisbabának se lett volna esélye az életre. Ez azért nagyon rányomta a bélyeget az első időszakra. Az, hogy mi gyakorlatilag egy hétig tényleg gyászoltuk, és nagyon nehéz volt utána megérkezni abba, hogy ő itt van, és él, és most már velünk is marad, és meg is fog születni. A világ összes szülésfelkészítésén jártunk, egyedül, együtt. Tudtam, hogy létezik otthonszülés, de azt éreztem, hogy én nem szeretném az első gyerekemet otthon szülni. Az is benne volt, hogy akkor még nem olyan körülmények között laktunk, hogy én azt érezzem, hogy nekem ide jó lenne. És aztán ezt nagyon vissza is igazolt az élet, mert egy rakatponton kizártak volna minket az otthonszülésből. Egyrészt Matyi még a 39. héten is fejlábirányú mozgásokat végzett, tehát 39. hét utolsó napján fordult végül be teljesen, de hát addigra nekünk már kb. Ha nem ahhoz az orvoshoz járok, akihez, akkor már rég kiírt császári időpontunk lett volna, de nagyon jó fej volt, és annyira megmaradt bennem, hogy így
azt mondta, tehát, hogy egyrészt, amikor kiderült, hogy a 38. héten még bőven faros, mondta, hogy hát képzelje, pont a múlt héten kísértem egy fantasztikus faros szülés, csodálatos munkát végzett az édesanyja. Maga is milyen stabil, erős ember, farosan akar jönni, megszüli farosan. És amúgy is, az majd eldől akkor, mert ezek bármire képesek, mármint a magzatok a pocakunkban. És hogy ezek bármire képesek, ez így nagyon beékelődött, és tényleg szóval, hogy meg akar fordulni, meg fog fordulni, és végül meg is fordult. De hogy ez egy nagy megnyugvás volt, hogy engem itt nagyon támogatnának abban, hogy én első gyereket farosan szüljek. Amire senki nem számított, az az, hogy én egy ilyen elefánt típusú várandóságot viszek minden alkalommal, tehát én a betöltött 42 előtt szerintem nem, de a Babit végül. De a Matyi is betöltött 42, érkezett, a Zsiga meg 42 plusz 3. És végül a harmadik gyerekem volt olyan jó fej, hogy úgy érezte, hogy a 41 plusz 4 az elegendő lesz. Az van, hogy a túlhordást mindenki egyfelől túlbecsüli, másfelől alulbecsüli. Túlbecsüli a kockázatát, azt gondolom, legalábbis a jelen pillanatban, ami a köztudatban van, hogy ez mennyire súlyosan veszélyeztető, milyen radikálisan romlanak az esélyek, ez borzasztóan túl van becsülve. Viszont alul van becsülve ennek az érzelmi terhe. Borzasztóan nehéz, heteken keresztül. Nekem az, hogy van, aki a 38. héten megszül, hát én akkor kezdem az utolsó hónapot. De az a fajta folyamatos készenléti állapot, ez olyan, mintha egy sportolónak azt mondanád, hogy egész életedben arra készültél, hogy itt az olimpián életed legjobb teljesítmény nyújtsd. Egy dolgot nem tudsz, hogy ez mikor fog történni. Tehát bármelyik nap, bármelyik órájában te legyél 100%-osan a legalkalmasabb állapotban arra, hogy ezt így lehozd. Ez embertelen. Tehát ez nagyon-nagyon súlyos teher, így pszichésen is, meg fizikailag is, és egyébként mentálisan főleg akkor, amikor már van az embernek gyereke. A nagyon konzervatív világ kicsit azt sugározza, hogy te most súlyosan veszélyeztetsz, hogyha nem mész bele abba, hogy itt vegyük már ki azt a gyerek, tehát hogy indítsuk el, valami történjen, tehát hogy felelőtlen vagy. Az alternatív világ meg nagyon sokszor, mintha azt sugározná, hogy hát ez a hibád, ez a te hibád, még nem engeded el a terhességet, még te ragaszkodsz hozzá túlságosan, hogy benn maradjon, még biztos van valami súlyos lezáratlanság az életedben, és így szóval, azt gondolom, hogy azért ugye a 42. hét környékén ezeket már réges-régen mind kizárhatjuk. És hogy azért nagyon rossz, amikor közben még azt mondom, hogy jó, én csinálok valamit rosszul, hogy ez a kisbaba nem akar megszületni. És nem, minden túlhordó édesanyának közölném, hogy nem csinálsz rosszul semmit, hanem vannak ilyen genetikájú emberek, meg ilyen várandóságok, és ez tök oké. Szerencsére én nagyon sok olyan emberrel voltam körbevéve, akik ezt is hangsúlyozták, hogy minden a legnagyobb rendben van, csak hát ő valamiért így óhajtja az életét rendezni, én meg biztos nagyon kényelmes a méhem. Hát, biztos. Végül persze az történt, hogy befektettek. A kórházi dokumentáció szerint 10. napon. Én persze tudtam, hogy valójában kicsit el van számolva a terminusom, szóval az már a 12. volt, és ráadásul ez karácsony után, 25-én, december 25-én, és ez ilyen nagyon kegyetlen, nem volt bent senki. Az egész olyan fölösleges volt, hogy most, hogy miért van erre szükség? Tehát, hogyha én itt üres folyosókon mászkálok, akkor egyébként nem találnának meg hamarabb, mint ahogyan otthonról be tudok érni a kórházba. De mindegy. Hát az volt megbeszélve, hogy az orvosommal, hogy mondta, hogy jó, mikor fogok szerintem szülni. Mondtam, hogy hát 26-án így nem érzem, de hogy ez a 27, az jónak tűnik, mert hogy az évfordulónk a férjemmel. És mondta a doki, hogy jó, akkor mi lenne, ha abban maradnánk, hogy így hajnali 5 körül elkezdek vajúdni.
Mondtam, hogy ez egy szuper terv, mert én is pont a hajnali 5-öt néztem ki. És egyébként így is történt. Én hajnali 5-kor felébredtem arra, hogy itt valami történik, a kismamák szuggesztibilitása mindent visz, úgyhogy éppen ezért lenne nagyon fontos arra figyelni, hogy mit mondunk nekik, mert hogy működik. Elkövettem azt a hibát, hogy szóltam az éjszakás nővérnek, ő kérdés nélkül átküldött a vajúdóba. Jó, mindegy. És felszerelkeztem könyvekkel, vittem magammal a Szülés és születés kultúrtörténete Magyarországon 16. századtól napjainkig című könyvet. Én most pályásaim nincsenek, én most ráérek, akkor én most itt kultúrálódom a vajúdóban. És kiderült, hogy a főorvos kiadta ukázba, hogy ma nekem szülnöm kell, mert hogy 12. És mondtam, hogy jó, én szeretnék beszélni az orvosommal, egyébként az alapján, amit beszéltünk, arról volt szó, hogy érlelésbe hajlandó vagyok beleegyezni, hogyha... Azt előző nap megbeszéltük, mert ott azt azért jelezte, hogy ő tartja a hátát, de eddig tudja tartani a hátát. Tehát, hogyha nem egyezek, de mondom, tehát, hogy plusz 12 napnál járunk, a kórházi dokumentáció szerint is. Tehát 42. legvégén. Sokáig tartott a hátát. És azt is mondta, hogy a következő nap, hogyha én nem szülök meg ezen a napon, akkor már nem finomkodva fognak indítani. Azt azért úgy ki lehetett szedni a szavaiból. Nagyon szépen kommunikált, de azért ez az információ az átjött. És annyira előttem van, hogy visszamentem a vajúdóba, bejött utánam pár perc múlva ez a szülészorvos, az ügyeletes, becsukta az ajtót, benézett a mosdóba, hogy nincs ott senki, rám nézett, és azt mondta, hogy ne aggódjon, teljesen átjött, hogy maga nem szeretne semmilyen plusz dolgot. Egyébként beszéltem az orvosával, aki megerősítette az érlelést, azzal én is egyetértek. Most akkor leírhatom azt, hogy semmit, hogy visszautasítja ezt és ezt és ezt és ezt? Mert akkor én ezt leírom, de azt javaslom, és az orvosa is ezt javasolja, hogy egy kis adag érlelést fogadjon el, mert akkor magát békén fogják hagyni. És hogy ez olyan, mint egy pöccintés, ami elindítja az első kavicsot, amiből aztán a lavina magára duzzad. És látszik, hogy nekem itt valami elkezdődött, de nem lehet tudni, hogy ez a látens szak, ez most akkor hány óráig fog tartani. Én itt biztos, hogy megszülnék érlelés nélkül is, csak nem tudjuk, hogy ma-e vagy holnap. Tehát, hogy ez a látens szak most eltelik-e. És mondtam, hogy jó, akkor ebbe bele tudok egyezni, de hogy akkor engem tényleg hagyjanak békén, hogy jó. És tényleg békén hagytak. Szóval férjemmel föl alá mászkáltunk a folyosókon, ettünk gombás meleg szendvicset. Egy idő után mondtam, hogy jó, azért most már úgy olyan helyre nem menjünk, ahonnan lépcsővel kell visszajönni. De visszamentünk CTG-re, mondták, hogy tök szépen rendeződik, minden szuper, és hogy akkor maradjak bent a vajúdóban. Teljesen ki van zárva, nem megyek a vajúdó közelébb. Mondták, hogy jó, akkor lehetek kint a folyosón, és néha kopogjak be, hogy hallgassanak szívhangot. És nem menjek nagyon messze. Mondja, hát én meg nem jutok nagyon messze, úgyhogy de kint vajúdtam a folyosón. Az ügyeletes szülésznő is nagyon jó fej volt. Egyszer csak kijött, rám nézett, és mondta, hogy hát ő most szabadult fel az alternatív szülőszoba, hogyha úgy érzem, hogy most már kellemesebb lenne bent, akkor bemehetünk. Engem ott akkor már nem vizsgálgattak, hogy elég nyílt vagyok-e vagy sem. Beengedtek. Nagyon jó volt, mert 5 perc múlva hánytam szét mindent, szóval sokkal kellemetlenebb lett volna a folyosón. És tényleg volt egy nagyon szép vajúdásunk, gyertyafénnyel, mindennel, nagyon sok, nagyon jó támogatást kaptunk. Az orvos állítólag kibejárt, de én ezt nem is észleltem, tehát, hogy utólag a Robi mesélte, hogy időnként az volt, hogy bejött, leült, és így hallgatott. Aztán kiment. A kitolás alatt már végig bent volt, de ott is nagyjából annyira, hogy segített így fókuszálni a figyelmemet. Hogyha szétcsúsztam a légzéssel, vagy nyomni akartam fájás nélkül, akkor ilyen nagyon megnyugtató hangon támogattak abban, hogy várjam ki a fájást, jó lesz, mély levegő, nem tudom. Nagyon szépen kísérték ezt, nagyon nem vizsgálgattak,
nem kellett pozíciót váltanom ahhoz, hogy szívhangot hallgathassanak. Ha szívhangot hallgattak, olyan helyes volt a szülésznő mindig azt mondja, hogy a kisbabád azt üzeni, hogy ő nagyon jól van, és azt üzeni, hogy jövök anya, jövök hozzád, mert nagyon közel vagyok. És ez ilyen fantasztikusan megerősítő volt. Kádban szültem, meleg vízben, 4 kézláb, és nagyon hosszú volt a kitolás, 2,5 óra. Persze, mint kiderült az első szülésnél, nem egy hosszú kitolás. Igen, azt hiszem ez. És aztán megszületett Matyi. Nekem ilyen teljesen hihetetlen volt, hogy ez is volt az első mondatom, hogy így tényleg te voltál bent. Tehát, hogy az annyira valószerűtlen, hogy egy egész gyerek kijön az emberből. Hogy így, ha nem vagyunk összekötve egy zsinórral, akkor azt valahogy így nagyon nehéz ésszel felfogni, hogy tényleg egy egész ember felnőtt bennem, és most így a kezemben tartom, és még jó, hogy össze vagyunk kötve, mert különben így azt is gondolhatnám, hogy most valaki így a kezembe rakta. Nagyon hosszú aranyóránk volt, amire nem számítottam, hogy a szoptatás az hiába vagyok bármennyire felkészülve, az nem biztos, hogy olyan marha gördülékeny. Mint hogy sokakat megvág ez a wow, ő az én gyerekem érzés, engem egyáltalán nem. Úgyhogy tök jó várandóságom, meg fantasztikus szülésem volt, és nekünk így idő kellett, amíg így megismertük egymást. Az volt az érzésem, hogy bent ismertelek téged, de hogy most azért egy kicsit idegen vagy, és így most akkor szokjunk össze, és ennek van egy folyamata, és ez egyáltalán nem baj, hogy ennek van egy íve. Na, szóval, hogy azt az első átüvöltött éjszakát, ahol frissen szülve, persze nem adtam be eredetileg a szülés után a Matyit, és akkor egy idő után, ilyen hajnali 3 körül azt éreztem, hogy ez nagy baj. Én ezt nem tudom megoldani, nem tudom kezelni, és most szültem, és 18 órán keresztül vajudtam, és nekem holnap is itt kell lennem. És innentől kezdve mindig itt kell lennem ennek a gyereknek, 24 órában, és nekem, ha nem pihenek most valamennyit, akkor nem tudok itt lenni holnap. Akkor nem tudok itt lenni holnap után, és nem tudok szoptatni. Úgyhogy egy nagyon-nagyon kedves csecsemős nővér végül segített, megnyugtatott, mondta, hogy jó, 3 órára nyugodtan feküdjek le, ő megígéri, hogy semmit nem fognak neki adni, dajkálni fogják, bepójálják, zenét használnak. Úgyhogy ez lett. Pedig én biztos voltam benne, hogyha valaki, én aztán tudja, hogy nem fogom beadni a gyerekemet, első éjszaka. Hát nagyon hamar úgy éreztük, hogy ez fantasztikus, és hogy van a szívünkben hely még egy gyereknek. A Zsiga megszimatolta ezt a rést a pajzson, és nagyon gyorsan becsatlakozott hozzánk. Nagyon-nagyon nehéz életszakaszban voltunk családi okok miatt. Volt egy súlyos betegség a családunkban, a testvéremmel, aki hát így nagyon közel volt hozzánk, és az egész várandóságra nagyon rányomta a bélyegét ennek a kettőssége, hogy nagyon próbálunk figyelni a testvéremre, vagy így a mindennapokra, de egyébként én az ő testvére vagyok, nekem őt támogatnom kellene, ott kellene lennem. De közben én egy várandós nő vagyok, egy bő 1 éves gyerekkel, és én nekik is ott kell, hogy legyek. Sőt, elsősorban nekik kell, hogy ott legyek, mert én itt vagyok pótolhatatlan. Ott is kellene lennem, de ott mások is tudnak lenni, itt csak én tudok lenni. És ez végig így volt a szülés kapcsán is, szóval hát ugyanaz a forgatókönyvben, mert persze, itt már a várandóság elején tehát hogy már több stratégiát ismertem, szóval vissza volt dátumozva a papírom, hála Istennek, mert így is a végén ugyanúgy kellett érlelést kapnom. De hát az már a 43. hét közepe volt. Tehát bementünk a kórházba,
ott jött pár ember, látogattunk, beszélgettünk, és megkaptam utána az első adag érlelést. Utána estig hát nem történt semmi, úgyhogy beszéltem a szülészorvosommal, aki azt mondta akkor, hogy jó, mert másnap délelőtt hozták be hozzám a Matyit, hogy jó, akkor legyen az, hogy másnap délelőtt bejön hozzám a Matyi. Én attól akkora oxitocin felhőbe kerülök, hogy ez nem is igaz, hogy itt a kisgyerekem, és akkor rohangálunk, vagy attól indul be a szülés, vagy ha nem, akkor azért ilyen dél körül, vagy valahogy így, kapok még egy adag érlelést. Bejött a Matyi, jól éreztük magunkat, semmi nem történt, megkaptam az érlelést, és akkor így valaki mondta, hogy olvastam, hogy ennek a csúcshatása az 4 óránál kezdődik el. És így, mármint, hogy plusz 4 óránál. Na, és pontban 4 órakor elpantant a burkom. És mármint, hogy a 4 órás csúcshatásnál én megörültem, mondtam, hogy jó, hát úgyis mennem kell át CTG-re, mármint, hogy mondták, hogy 4 óra múlva kellett menni CTG-re. Átmentem. És közben már úgy fújdogáltam a magzat, és tényleg ekkor írtam egy SMS-t, amit elküldtem a férjemnek is, a szülésznőnek is, meg a lány barátnőmnek is, aki jött fotózni, hogy elpantant a burok, fájásaim nincsenek. Ennyit. Az volt a szerencsé, hogy ezt mindenki komolyan vette, mert ehhez képest 80 perc múlva a kezemben volt a zsiga. És hát erre senki nem számított, leginkább én nem, hogy ez tehát a Matyi 18 óra volt, szóval, hogy így gondoltam, hogy egy második gyerek így lendületesebb, de azért... És mindenkinek, aki nagyon irigykedve gondol rohamszülő emberekre, nem jó buli. Tehát, hogy nem annyira ajánlom, ha választani lehet, egy ilyen pár órát, egy ilyen szépen befutható évet javasolnék. Felraktak a CTG-re, ott elkezdtek lenni így fájásaim, és gondoltam, hogy fú, hát azért ez nagyon durva. Én nem erre emlékeztem, de hát végül is erre vártunk, hát akkor csináljuk. És szóltam is az ügyeletes szülésznőnek, hogy de értse meg, hogy én tényleg nagyon vajúdok. Mondta, hogy jó, oké, akkor megvizsgált még egyszer. Mondta, hogy úristen, papírvékony, 3 órnyi mészáj, hol van mindenki, hol az orvos, hol a szülésznő, hol a férjem. Én felálltam, hogy akkor elindulok a szülőszoba felé, és azon a pár méteren így mondtam, hogy fú, hát igazából nekem WC-re kell mennem. Úristen, akkor ezek már így tolófájás? Mondtam, hogy lehet. De nekem akkor is WC-re kell mennem. Tehát én már nem mehetek WC-re, hát nem, mondtam, hogy de én itt most el fogok menni WC-re, és pont. És olyan érdekes, hogy ezt én pontosan éreztem, hogy meddig maradhatok ott, és mikor kell kijönnöm onnan. De hogy ott akkor állva vajúdtam egy csomót, és az nekem egy kicsi zárt tér volt, nagyon, tudtam, hogy itt nem jönnek utánam a CTG géppel se, és közben kopogott a férjem, hogy itt van, kopogott a szülésznőm, hogy itt van, kopogott a fotós barátnőm, hogy itt van. Éreztem, hogy jó, ennyi, akkor én most átmegyek a szemben lévő szülőszobába, bemásztam közöltem, hogy nincs CTG, mondták, hogy jó. Bemásztam a kádba, ahol pont annyira telt meg vízzel addigra, hogy így a vízből vízbe érkezés megvalósulhasson, ami ugye azért fontos, hogy a kisbaba ne találkozzon előtte levegővel, mert különben nem működik a búvárreflexe. És 12 perc múlva a kezemben volt zsiga, úgyhogy hiába volt ott a fotós, mert konkrétan a szülésről nem tudott képet csinálni. De így az első pillanatok megvannak, és ezért egész életemben hálás leszek, mert nagyon extatikus volt, meg ilyen teljesen megdöbbentő. Az orvos lemaradt, tehát, hogy ő is elindult nyilván, de hogy ő így arra érkezett be, hogy az ölemben van a zsiga, és így mondta, hogy gratulálok, akkor megyek adminisztrálni. Úgyhogy ilyen kirobbanó erővel érkezett, 4,5 kilósan, szóval tökre nem számít a méret,
és az idő sem, és nála sem. Tehát, hogy ugyanúgy felületi ilyen kétöltésnyi sérülésem volt, mint ahogy a Matyinál is. Ezt is döbbenetes volt megélni. Az egész szüléssel kapcsolatban valahogy az a nehéz a rohamszülésben, hogy ez csak így történik az emberrel. Olyan, mintha így átmenne rajtad egy villamos. Mint hogyha így felkapna egy tornádó, és így, tehát, hogy a Matyinál a kitolás az egy kemény munka volt, amihez az én aktív figyelmem és jelenlétem és tudatosságom kellett. A Zsigánál, ha akartam volna, se tudtam volna ellenállni, szóval, hogy ez az ilyen magzatkilökő reflex, de hogy tehát azt mondani a anyának, hogy tartsa vissza a fájását, ezt köszi. Tehát, hogy olyan nagy reményeim voltak azzal kapcsolatban, hogy én majd minden szuper dolgot fogok megélni a szülés alatt, mint ahogy a Matyival is, így módosult tudatállapot, nem tudom. Hát, egy rohamszülés az így történik, és hogy nagyon könnyű lélekben lemaradni róla, és sok idő, amíg utolér, tehát sok idő volt nekem is, amíg utolértem magam is. És közben utána az élethelyzetünk meg úgy alakult, hogy később én pontosan megértettem, hogy erre miért volt szükség. Miért kellett azt megtapasztalnom, hogy én egyedül is képes vagyok végigcsinálni, és hogy vannak olyan helyzetek, ahol bármennyire próbálnak szeretni és támogatni, mert attól még nekem kell ott lennem, és megharcolni ezt a harcot, és azt sajnos senki nem veheti át tőlem. És így ez egy nagyon, nagyon sorsfordító, és nagyon erőtadó szülésé vált. Zsiga azóta is így működik a világban egyébként. Harmadjára megáldott minket a Jóisten egy kislánnyal. Én mindig nagyon vágytam egy kislányra, én eredetileg 3 kislányra vágytam, de hát ember tervez, ugye? Szóval, és én az első, a fogantatása pillanatától tudtam azt is, hogy megfogantam, meg azt is, hogy kislány, ami azért volt nagyon-nagyon fura, mert egy teljesen valószerűtlen pillanatban történt, tehát ciklus utáni első nap. Elindult ez a várandóság, nagyon örültünk, tehát nem volt, tehát utána a férjem már csak rám nézett, hogy akkor ők most már itthon, ugye? Mondtam, hogy igen, addigra elköltöztünk, és lett egy csodálatos saját otthonunk. Tudtam, hogy ez az utolsó várandóságom, vagy úgy tervezem, hogy ez volt az utolsó várandóságom, és igyekeztem kihasználni, és mindent megélni. Tök jó kis kalandjaink voltak a lányommal, ilyen női körökben, meg workshopokon. Gyönyörű szép Blessing Way tartott nekem a legjobb barátnőm, és ott volt az összes, vagy hát nem az összes, de nagyon-nagyon-nagyon sok csodálatos, támogató barátnőm, és ez nekem egy akkora ajándék, hogy a környezetemben sokaknak alakult másképp az élete. Sokan nem vágynak gyerekre, vagy vágynak gyerekre, de nem adatik meg, vagy nincs olyan párkapcsolatuk. De hogy én mindig annyi szeretetet, támogatást és elfogadást kaptam, és kapok a mai napig, hogy ezt nem lehet eleget hangsúlyozni, hogy mekkora ajándék, hogy bármilyen élethelyzetben szerethetjük és támogathatjuk egymást nőként. Nem kell ugyanabban az élethelyzetben lennünk, és hogy ez egy... Én nagyon hálás vagyok nekik és értük azért, hogy ezt így megugorták, és jöttek a Blessing VM-re azok akiktől ez tök távol áll. De ott voltak, mert értem voltak ott. Én augusztus 8-án hittem azt először, hogy aznap tényleg szülni fogok. Egyébként 15-én született meg végül a Kata, és hogy közben többször is volt olyan helyzet, amikor akár szülhettem is volna. És ez borzasztóan elbizonytalanító. Egyrészt nekem előtt a fiúkkal soha nem volt jóslóm. Itt meg voltak valamik, amik jóslóknak sokak voltak, fájásnak kevesek, időnként megjelentek, időnként elmúltak, közben meg így zajlott az élet.
ez így egészségesnek egészséges, az más kérdés, hogy rémisztően frusztráló. Szóval, hogy a túlhordásra még rakjuk rá ezt is, hogy na, akkor ez már elég ahhoz, hogy én most bemozdítsam az egész rendszert itt magam körül, vagy nem. Mindig este elkezdődött, ilyen 9 körül, és akkor ilyen kb. 3-ig tartott, hogy valami történik. Aztán általában sírtam, hogy itt miért nem történik semmi. Egy héttel a szülésem előtt már ott tényleg azt hittem, hogy szülni fogok, és átjött a Tina, anyám elvitte a fiúkat, és fel is díszítettük a nappalit, ilyen gyönyörű volt, ilyen fények, meg ilyen megerősítő kártyák, meg így fényképek, nagyon szép volt. A nagymamám kertjéből szedtem rózsákat, és akkor azok ott voltak az asztalon, úgy képzeltem, hogy és ezt majd így körbe szórják körénk a kádba, ilyen kicsi romantikusan, és milyen jó lesz, de hogy ez egy lány, ez értékelni fog. Vagy hát, ha nem, én értékelem. De tényleg ilyen nagyon szép volt, és semmi. És tehát múlt az idő, és a nappali ott maradt feldíszítve, és közben így a virágszirmok, így a nagy tálban, így kezdtek így megrothadni. Na, a következő nap mondtam, hogy Robival, jó, akkor most így játsszuk el azt, hogy nem szülök. Hogy ez így nem történik, nézzünk filmet, rendeljünk pizzát, randizzunk. És egy idő után úgy rám nézett, hogy te figyelj, te biztos nem szülsz. Mert hogy így azért úgy ránézésre olyan vagy. Mondtam, hogy én is azt hittem. De mivel már napok óta ez megy, ezért mondhatom, hogy szerintem nem. De ki tudja. És aztán eljött a 15-e, előtte 14-én anyukámnál aludtak a fiúk, és akkor volt az először, hogy nem teljesen múlt el ez a fura jóslózgatás reggelre, és akkor kértem anyukámat, hogy maradjanak ott. Úgyhogy szóltunk is a bábának, aki hát szerintem ilyen 7 körül ért oda, de hát egy ilyen 40 percet kellett várni, hogy egy fájás alatt tudjon szívhangot hallgatni. És még fönt volt a baba, tehát még be se volt ékelődve a feje. Úgyhogy elment a bába, de mondta, hogy aznap otthon van, nyugiban van, bármikor szólunk, jön. De nekem addigra már nagyon elegem volt, iszonyúan untam, úgyhogy mondtuk, hogy jó, akkor most akkor most engedjük ezt el, szülünk, nem szülünk, mindegy, nézzünk Bridgerton. Kicsit aludtam, és ott a kanapén, hát iszonyúan fáradt voltam itt a napok óta tartó, vagy hát igazából hetek óta tartó, de hogy ilyen intenzíven napok óta tartó húzavonától. Aztán ilyen 9 körül felkeltettek, hogy jó, akkor mi lenne, hogy kimennénk sétálni, most már sötét van, jobb az idő, nem megyek ki a kertkapun kívül, de nagyon ragaszkodtok hozzá, akkor sétálgassunk a kertben. Úgyhogy sétálgattam a kertben, mentem egyet oda, mentem egyet vissza, közben mondtam a Robinak, hogy nekem elegem van, ez egy kabaré, hogy itt elbábozzuk, hogy szülök. Persze visszatekintve azt gondolom, hogy én már ott egy folyamatban voltam. De még mindig ilyen legjobb esetben volt talán 8 percenként, hogy esetleg egy 4 perces fájásom. De hogy az sem egy ilyen rendes fájás, hanem hogy így egy hullám. Tina akkor már hívta a bábát, de igazából nem, én mondtam, hogy ne hívja, minek, nem történik semmi. És nagyon jókor hívta, mert 2 percre rá egyszerre ömlött ki a magzatvizem, hánytam el magam, és jött meg az első rendes fájás, így. De vagy jó, akkor most bemegyek a kádba, mert én méltóképpen szeretném a kislányomat fogadni, úgyhogy lemosom magamról a magzatvizet, meg a saras lábamat, és utána megyek be szépen a felfújt kis medencébe, ahol ugye szülni fogok. Hát 3 darab ilyen vajúdós típusú intenzív összehúzódásom volt, és a kádban, amikor a 4. hullám érkezett, akkor mondtam, hogy ez tolófájás. És így néztek, hogy ugye csak szórakozol? Mondtam, hogy nem. Úgyhogy jó, akkor szedjenek ki valahogy a kádból, egy ilyen kicsi szűk kádunk van, tehát én ott nem tudok letérdepelni, meg amúgy is senki nem fér oda. Tehát, hogy jó, valahogy kiszedtek,
És mondta Tina, hogy jó, akkor menjünk át a szépen feldíszített szobába, és így ránéztem, hogy én nem tudok kimenni. Tehát, hogy egy ajtóról beszélünk. Tehát, egészen konkrétan egy ajtóról és 2 darab lépésről beszélünk. Mondom, hogy én ezt nem fogom tudni megtenni. Úgyhogy elém hozták a kisfiaimnak ezt a dekatlanos tornamatracát, ami egy ilyen vastagabb szivacs, meg a fürdőszobai fellépőt, ugye, fogmosáshoz, óvodásoknak. Arra úgy jól, tehát gyorsban ráraktak törölközőket, nem tudom, és oda le tudtam térdelni. És gyakorlatilag én nem is tudom, ilyen 4-5 fájásból kint volt a Kata, és tényleg burokban jött ki, és kisiklott derékig, úgyhogy olyan érdekes volt, hogy ahol megállt, ott azt éreztem, hogy valami kis puha van, és kiderült, hogy a potakjánál tartott egy szünetet, és le kellett emelni róla a buroknak a tetejét, mint egy kis fátyolt, és akkor így eszmélt, és kicsúszant. És hát azért úgy minket is vált. Tehát, hogy én tudtam, hogy benne van a rohamos szülés a pakliban, de erre a forgatókönyvre úgy fenn nem voltunk felkészülve. Amit itt szeretnék kiemelni, hogy a Zsigánál is volt hasonló, de most pedig végképp, hogy azt ugyan nagyon sokan elmondták, a szülésznőm is elmondta még a Matyinál az elején, hogy ha egy kisbaba nagyon gyorsan jön, akkor általában a babával minden rendben van. Tehát ezen nem kell aggódni, ezért van az, hogyha random sztorikat látunk, hogy valaki megszül egy taxiban, meg nem tudom, nem kell aggódni. Azok a babák tök jól vannak. Viszont a rohamos szülésnek az édesanyára nézve lehetnek azért kockázatai, és például így a masszívabb vérzés, vagy a nagyon hirtelen vérnyomás változás az ezek közé tartozik, és hogy ezen a ponton viszont nagyon fontos a bábai gondoskodás, vagy szakszerű gondoskodás, tök mindegy, hogy kórházban kapja meg az ember, de hogy az teljesen elzárkózás a szakmai segítségtől, az szerintem nem is feltétlenül csak a szülés miatt veszélyes, hanem az utána levő időszak miatt, amit valahogy így nincs benne a köztudatban. Nekem masszív érzésem volt a babi után, de kézben tartották. Kézben tartották, és végig azt éreztem, hogy ők most el fognak menni a falig, hogy mi itt maradhassunk, de az a fal az ott húzódik, hogy bennük vagyunk biztonságban. És hogyha nem leszünk biztonságban, abban a szent pillanatban ők szólni fognak, és megyünk kórházba. De hála Istennek nem kellett. De igen, így azért ez egy másik élmény meg tapasztalat volt. Nem, egy idő után az volt, hogy nem csak a kép tűnt el a szemem elől, hanem elkezdtem hangot hallani, és az azért úgy érezte. De ott is valahogy bennem volt, hogy tudtam, hogy itt most jó szakemberek kezében vagyok, akik kézben tartják. És így volt. Úgyhogy nagyon jó volt, meg izgalmas volt, meg teljesen más volt. És szerintem ez a kulcs téma, hogy más. Én szültem kórházban is, és otthon is, és persze nekem jó kórházi szüléseim voltak, szóval nyilván egy borzasztóan abuzív környezetben nem ezt mondanám, de nekem nagyon erős élményem van arról, hogy igenis létezik jó kórházi szülés, és igenis létezik jó otthoni szülés, és nem arról van szó, hogy az egyik egy garancia egy wow élményre, a másik pedig mindenképpen nagyon gáz lesz, hanem egészen egyszerűen csak teljesen más típusú kihívásokkal és előnyökkel, és nem jobb vagy, ez nem egy jobb-rosszabb skála. És hogyha nagyon nehéz helyzetben hozunk mindenkit, magunkat is, és az összes nőt, hogyha az egyik irányt felemeljük, a másikat pedig lenyomjuk. Egész egyszerűen mindenhol méltó, megtartó környezetet kellene biztosítani, természetesen magas szakmaisággal,
És nagyon fontos, hogy mindenki, aki valóban tenni akar a nőkért, azt gondolom, az a teljes képet nézze.